Sziasztok! Ez itt az Microsoft Starlight nevezgető játék, amit most közösen ki fogunk próbálni. Megpróbálom fordítani a szöveget, és remélem tetszeni fog és 25. Még előtte. Még nem tudom milyen a játék, most próbálom ki először. Bejelentkeztem, amit csináltam, lány, akivel fogok játszani, azt a nevet kapta tőlem, hogy Minceo, és a karaktert készítettem el, más nem láttam, de Adrian. Remélem jól mondom ki a nevüket, nem vagyok benne biztos. Thank you everyone. Köszönöm mindenkinek. また会えるのを楽しみにしてる。 Ren. I'm looking forward to seeing everyone again. Körülnézek, hogy mindenkit újra lássam. Valami ilyesmi. 気をつけて帰ってね。 Hú. Be careful going home. Légy óvatos hazafele. バイバイ。 Noah, bye bye. Hello. Szia. 愛してるよ、ハニー。 Színne. Love you everyone. Szeretlek mindenkit. Popular idol group. All Armsec. There isn't a single person who hasn't heard of them. Egy ismert banda, az Altius. Nincs olyan ember, aki ne ismerné őket, de van valami probléma, nem tudom. Amelyik után az Altius, az Altius koncert. Kaptam egy DM-t a telefonon. Hello, Zutto Night. Ez volt a felhasználó nevem. Az Zutto Night nem tudom, mit jelent őszintén. De senkinek sem mondtam róla. Semmit soha. Minceo, ez vagyok én. Someone I don't know knows that I am. Valaki, akit nem ismerek, tudja, hogy én vagyok Zutto Night. A chill az nyugodt. Nagyon sajnos ezt nem értem, de... Megpróbáltam ignorálni az üzenetet, de egy másik üzenet jött az igazi nevemmel. Te vagy Minceo, nem de? Most kérdezzük, hogy ezek közül választhatok. Megkérdem, ki vagy te, vagy hogy honnan tudod. Szerintem azt fogom, hogy ki vagy te, de ha azt mondom, hogy honnan tudod, az olyan, mintha bevallanánk neki, hogy igazad volt. Akkor legyen az, hogy ki vagy te. Oj, de cuki pingui! Én később majd tudod. Nagyon megindította az egyik dalot, és meg akartalak keresni. Kérlek, találkozzunk a Starlight Production HQ-nál holnap. Zutto Night, szükségünk van a daloknak. Az Altiusnak. Tökéletes lenne nekik. Azt várod, hogy elhiggye Altius? Viccel? Melyik legyen? Most legyen a második. Jó, legyen az. Ha azt hiszed, hogy viccelek, akkor kell
akkor gyere és nézd meg magad. Csatlakozz a Spartius csapathoz, a szerverhez. Az üzenet. Azt mutatja. Most nyomjak rá? Nem tudok. Ja, ki kell lépjek. Kaptam egy linket, hogy joinoljak a szerverhez. Hát, akkor joinoljak a szerverhez. Oké. Rányomtam a linkre. És ez egy csoportüzenet akarna lenni. Most betölt. Most jön a második chapter. Legyen az a part 2, ha titeket is érdekel. Írjátok meg kommentbe, hogy tetszett-e a sorozat. Úgy tűnik, itt még lesz sok next chapter. Akkor jó sok chapter lesz itt. Sziasztok!